kapkodj, Viktor! Gyerünk! Ne kapkodj! Ahogy mutattam! Ez az, Viktor, így van! Gyerünk, ránst földre! Ez az, Viktor, ne kapkodj! Gyerünk, lábra bemenetel! Gyerünk, Viktor, keményen! Gyerünk, Kádár! Ez az! Menjél rá! Gyerünk, Kádár, ez az! Ez az! Bújjál ki! Tartsd meg nekem! Tartsd meg! Tartsd meg! Tartsd meg! Ez az! Jó, tedd át a lábad! Tedd át a lábad! Ne hagyd, hogy húzd ki a lábad! Így van, tartsd meg! Akaszd be a lábába! Tartsd meg! Akaszd be! Így van, tartsd meg! Ez az! Ne hagyd magad! Tartsd már meg! Gyerünk, Kádár! Így van! Tartod, haza! Gyerünk, ez az! Maradjál, Viktor, így Maradj! van, akár, fogd meg! Maradj rajta! Ne húzd! Arra gyűjtsd a kezét, a végkézzel megtalálod, tudod ledobni. Ne halljál! Kezét! Ne hagyd magad! Kezét! Húzd a kezét! Oldalra, gyerekek, így van! Ne hagyd magad, Viktor! Gyerünk, ez az! Ne hagyd magad! Ne hagyd magad! Ne hagyd magad, tartod! Gyerünk! Maradjál, Viktor! Maradj ott, maradj ott! Ne rakodj, ha nem megy! Fejed ne adod, a dugd le a fejed! Tedd le a fejed! Gyerünk, oda lábad közé, oda! Ez az! Tartsd meg! Ne bántsd a nyakát, így van! Tartod, így van! Igaz? Megforduljál, így van! Csinálj egy... Ügyes vagy, Kádár! 4-es